Szevasztok! Craftek kínai fűkasza vágó koronggal, 40 fogassal, ezt most próbáltam ki először. A felszerelésnél némi problémákba ütköztem, ugyanis a gyárilag mellékelt koptató csésze az nagyon gyenge anyagból volt. Nem is tudtam felfogatni vele úgy a korongot, hogy szépen forogjon. Mondhatni 8-as volt benne, úgyhogy a Fuchs-Technek a csészéjével raktam össze, hogy jó legyen. Hát nem tudom majd ez így meddig fogja bírni éllel, vagy hogy lehet ezt egyáltalán élezni. Szóval ez az első korong, ilyen vágókorong használatom, ahol ilyen sok sarj van, én azt mondom, hogy jobb, mint a háromágú kés. Nekem ez jobban bejött erre a sarjas területre. Hát azért az ilyen 3-4 centis ecetfa is már megfogja viszonylag. Mondjuk ami a videó látható, ott ugye amikor nekiütöm, akkor egyből kiviszi, de ha lassú vágással engedem bele a fába, ott azért ahhoz szerintem gyenge a gép is, meg ez a korong se a legjobb. De hát én körülbelül ennyit használom egy évben, mint amit most láttatok a videóban, úgyhogy erre nekem alkalmas. Mondjuk ezt egy max 2 vagy 3 alkalommal kell megtenni. Úgyhogy ennyit erről a korongról. Igazából erre a célra megfelel. Na, köszönöm, hogy megnéztétek a videót. Sziasztok!